Mennyi idős? A fogát kérném. Igen? Felépítésű, jó méretű és pigmentált kuka. Figyelem, közérdekű közlemény, LEG 212-es szürke BMW tulajdonosa fáradjon az autójához, KDX 441-es Peugeot tulajdonosa is fáradjon az autójához, mivel hogy meghúzták az autójukat. Vagy nincs meg. Jó hátvonal, jó törzs. Korrekt farok, párhuzamos végtagok, minőség szögelés, megfelelő szőrminőség. Kitűnő egy hátvény. Igen, gratulálok. Gyere, Picol. Mennyi idős a kutyád? Igen, a kutya? Nagyon ügyesen bánsz vele. Itt is fél éve már nálatok. Igen? Nagyon. Igázhatom, mutatni. Apollo, shut up! Nagyon szép színezetű, jó méretű, jó törzshosszúságú.